alkalmazottjaiktól vették el a biztos megélhetést. Azért, hogy törvényben garantált extra profittal a rokonoknak, közeli barátoknak adhassák. A gazdák földbérleteit nem újították meg. Az állami földeket titkosított szerződésekkel osztották ki a haveroknak. Ötletszerű gazdaságpolitikával és nyilatkozataikkal elszabadították a forintot. Most meg azt akarják, hogy a devizahitelesek ezzel az árfolyamon váltsák be. Négy év alatt 120 milliárd forintot vontak ki az oktatásból. 300 milliárdot az egészségügyből. Minden vállalkozás súlyos ezreket fizet kamarai tagdíj címen a semmiért. Rátették a kezüket a tankönyvpiacra, a patikákra, a művészeti alapra. 3 hónapra csökkentették a munkanélküli ellátásokat, miközben a fizetendő járulékok nem változtak. A Paksi 10 milliárd eurós hitellel beláthatatlan időre függővé tették az országot az oroszoktól. Új pénzosztási rendszert vezettek be, és ezzel elérték, hogy az EU befagyasztotta a támogatások kifizetését. Közel 1500 milliárd forint lehívása került veszélybe. 12 milliárdos lyukat ütöttek a költségvetésbe, mert azt is elérték, hogy már a norvég alapból se érkezzen pénz. És vannak további ötleteik. Netadó! 60-szorosára emelt élelmiszerfelügyeleti díj, azaz 33%-os élelmiszeráfa. Szappanadó, kupakadó, munkaviszonyhoz kötött családi pótlék, a munkanélküli járadékok teljes kivezetése. És most megcsillant 200 milliárd forint a magánnyugdíjkasszában. 60 000 ember magántulajdona. Ezzel a kormány végérvényesen az éjszakai besurranó, fiókokban kotorászó piti kis tolvajok szintjére süllyedt. Ha ezt hagyjuk, akkor holnap ránk törhetik az ajtót, és államosíthatják a fogkeféinket. Látjuk, hogy nagy a baj. Akárhonnan is, de pénzt kell szerezni. A haverok étvágya egyre nagyobb, a kassa meg üres. Pedig kell jó pár dologra. Még stadionok! Még közgép! Még úszómedencék! Felajánljuk segítségünket a kormánynak, hogy tisztességes eszközökkel hozzájuthasson akár a magánnyugdíjpénztár többszöröséhez.
A megoldás egyszerű. Távolítsák el a korrupt nagyvezetőket, és vegyék vissza a közreműködésükkel elcsalt, ellopott 1000 milliárdokat.